Először gondolkodtam, hogy a tükröt vigyem ki a kertbe, vagy magamat hozzam be a fürdőszobába, de rövid tanakodás után az utóbbi mellett döntöttem, és hogyha már itt vagyunk, már a fürdőszobában, akkor mutatok nektek néhány kencét, amik a borús, hűvösebb időben is nagy segítséget nyújtottak az arcbőröm általános állapotának a javításában. Sziasztok! Ahogy ígértem, újra itt. Először gondolkodtam, hogy a tükröt vigyem ki a kertbe, vagy magamat hozzam be a fürdőszobába, de rövid tanakodás után az utóbbi mellett döntöttem, úgyhogy most innen jelentkezem. Nem látszanak ugyan a méltán híres fáink, bokraink és a fűcsomók, de jelentem, jól vannak, odakint is minden rendben van. A múltkor meséltem az oltásom második adagjáról, a mindenféle mellékhatásokról és az aggodalmaimról is, de hála az Istennek azóta is minden rendben van velem. Örülök, hogy túl vagyok rajta, és örülök, hogy a kis házi barkács tesztelések szerint termelődött elég ellenanyag, de persze pontosan ugyanúgy igyekszem vigyázni magamra és a környezetemre is, ahogy eddig. Bízom benne, hogy ez a mostani kis lélegzet vagy lélegzetvételnyi idő, amihez végre a járvány fokozatos csillapodásával jutunk, kitart, és hogy idővel egyre közelebb kerülünk majd a régi normális életvitelünkhöz, jelentsen ez bármit is. Remélem, hogy a napsütés is végre tartós lesz, és valóban megérkezik végre a tavasz. Én ilyenkor mindig azt érzem, hogy hiába szedtem az elmúlt hónapok során mindenféle vitaminokat, vagy figyeltem oda a táplálkozásomra, a rendszeres testmozgásra, valahogy a bőröm általános állapota nem az igazi, hát ezt így látom is a tükörben, remélem ti nem annyira. Ráférne már egy persze megfelelő fényvédelem melletti jó leső napfürdőzés, és hogyha már itt vagyunk, már a fürdőszobában, akkor mutatok nektek néhány kencét, amik a borús, hűvösebb időben is nagy segítséget nyújtottak az arcbőröm általános állapotának a javításában. A stressz, a környezeti ártalmak és persze a munkám miatti szinte mindennapos erős smink is rendesen próbára teszi a vízhiányos és érzékeny bőrömet. Higgyétek, hogy én már rengeteg dolgot kipróbáltam. Követtem például egy rövid ideig az úgynevezett koreai arcápolási rutint is. Ez, aki esetleg nem hallott még róla, egy viszonylag hosszú, sok lépcsőből és kencékből álló állandó napi rutint jelent. Bevallom, hogy számomra nem hozott igazi megváltást, ráadásul nem nagyon fért bele a reggeli kapkodásba sem az a plusz 15-20 perc. Aztán körülbelül egy évvel ezelőtt valahogy egymásra találtunk egy francia márkával. A márkát fémjelző név ismerős volt ugyan, de bevallom, hogy először nem tudtam hová tenni. Nyilván felkeltette az érdeklődésemet, és utána olvastam, aztán nagyon meglepődtem, mert képzeljétek el, hogy Isabelle Lancré az a hölgy, akinek az európai kozmetikus képzést mint intézményt köszönhetjük. A Lancré a híres francia kozmetikai márkák egyike, és több mint 60 éves tapasztalattal a kutatásban és a fejlesztésben messze túlszárnyalta a vetélytársait. Gondoltam, hogy egy próbát megér, és nem bántam meg. A következőkben szereplő kozmetikumokat már több mint egy éve használom. Ez nálam tényleg azért nagy szó, mert sajnos a legtöbb eddig használt arcápolómat nagyjából fél év után le kellett cserélnem, mint hogyha hozzájuk szokott volna a bőröm, és már semmilyen jótékony hatást nem tudtak volna kiváltani vagy kifejteni. Ez itt most tényleg nem a reklám helye. Egyszerűen több mint egy éves használat alatt meggyőzött a márka, és jól működik. Jól működik velem, jól működik nálam, és amíg ez így lesz, addig én hűségesen ki is tartok mellette. A napi rutin alapja nálam reggel és este is az arctisztítás. Erre két különböző lemosót használok a bázisztermékek közül. Reggel a nyugtató lemosót használom, ezt, ami érzékeny bőr lett kifejlesztve, és tulajdonképpen olyan, mint egy emulzió. Az enyhén nedves arcbőrre kell felkenni, és gyakorlatilag emulgálni vízzel, majd pedig lemosni bővízzel. Ez nyugtat, csökkenti az irritációt, és segít megtartani a bőr természetes pH-ját. Tonizáló vadgesztenyét és méregtelenítést segítő hibiszkuszt is tartalmaz. Közben látom, hogy szerintem rosszat vettem, mert igen, hoppácska, ez az, csak annyira hasonló a két flakon. Nézzétek el, nekem a néni vak és szemüveg nélkül nem lát. Most ezt este, mivel ilyenkor általában erős minket is el kell távolítanom, még kiegészítem egy kíméletesebb, de valóban alapos sminklemosóval. Ez egy tisztító, géles állagú sminklemosó, használható a teljes arcra, ez sem irritálja az amúgy érzékeny bőrt, a szemkörnyékérés sem, római kamillát tartalmaz, selyemproteint és búzavirág kivonatot, és valóban el tudom távolítani vele még a legmagasabb szennyeződéseket is, vagy mondjuk a vízálló szempilla spirált is.
Mindkét lemosó után én a bázis családnak a tonikját használom, na ezt kaptam ki először a sorból. A tonik szó ne tévesszem meg senkit, nincs benne alkohol, ez nyugtat, és az érzékeny kipirosodásra hajlamos bőr egyik nagy barátja. Szintén hibiszkuszt és vadgesztenyét tartalmaz, és ez is segíti a bőr normál pH-jának a megtartását, illetve azt, hogy utána az arckrémeink és a szérumaink mélyebbre bejuthassanak a bőrbe, és ezáltal hatékonyabbak legyenek. Amúgy én általánosságban azt figyeltem meg, hogy az enyhén nedves bőrre felvitt krémek könnyebben beszívódnak, és mint hogyha látványosabb hatást tudnék ezáltal elérni velük. A tonik az irritált szemre külsőleg még borogatásként is használható. Egy-egy vattakorongra ráfújunk egy picit, majd egy 5-10 percre rátesszük a behunyt szemünkre, és mondjuk a kanapén hátradőlve relaxálunk, és valóban megnyugtatja az érzékeny szemhéjat. A egyik termékfejlesztésénél sem alkalmaztak állatkísérleteket, mindhárom teljes mértékben vegán, és nem tartalmaznak parabéneket sem, ami nekem szintén fontos. Nyilván jogosan merül fel a kérdés, hogy mit tapasztaltam még a használatuk során. Most biztosan azt hiszitek, hogy elkezdem majd kifejteni, hogy ezek csodaszerek, meg az örök fiatalos és tiszta arcbőr letéteményesei. Na most gyerekek, kiábrándító leszek, de csodaszerek nincsenek szerintem. De az biztos, hogy ha próbából 1-2 napig nem ezeket használtam, akkor láthatóan megbosszulta a bőröm. Mindhárom cucc egyszerű és nagyszerű, praktikus és gazdaságos a kiszerelésük is, és azt érzem, hogy összességében ápoltabb, kellemesebb kinézetű és tapintású lett a bőröm. A Lancret termékeknél csak néhány növényi alapanyag kerül be a krémekbe, a kencékbe, tehát nem zavarják össze a bőrt, és valóban célzottan segítenek a különböző bőrproblémákon is. Nyilván a titka ennek is a következetesség és a tartós használat. Egy gondolatot még a lemosókra visszatérek. Természetesen én ezt nyak és dekoltázs tisztításra is használom, tehát ezt sem hanyagolom el, és ez is az esti rutinom részét képezi. Az illatuk tiszta, nem tolakodó, friss, mindegyik lemosót használhatják például az urak is, a tonikot akár borotválkozás után is az arcbőrük megnyugtatására is érdemes kipróbálni. Na jó, ennyit a rutinom tisztító, nyugtató részéről, legközelebb rátérünk majd a további lépésekre, és maguknak a kozmetikumoknak is a részletesebb bemutatására. Hiába nem a kertben vagyunk. Nem tudom megtagadni önmagamat, elnézést kérek, úgyhogy vajon mi következhet most? Na mi? Hát kell egy mesteri átkötés, de most anélkül fogok átvezetni. Már megszokhattátok tőlem, hogy folyton az illatoknál kötök ki, úgyhogy ez most sem lehet másként, ez nem érhet benneteket meglepetésként. Van 3 szépség, amiről most szót szeretnék ejteni. Chanelt, ahogy már az előző videó szösszeneteimben is elmondtam, mindig is nagyon tiszteltem és kedveltem, de van egy olyan illata azonban, ami a szívemnek tényleg nagyon kedves. Ez egyrészt gyerekkori emlékekből fakad, mert édesanyám is mindig nagyon szerette használni, de ami még inkább különlegessé teszi számomra, mindamellett, hogy tényleg én is nagyon szeretem az illatát, az a neve, méghozzá a Chanel 5. Íme. Ezt a parfümöt ugyanis pontosan 100 évvel ezelőtt május 5-én dobták piacra, és ez Coco szerencseszáma is volt. Hát én pedig, mit ad Isten, szintén május 5-én születtem, mondjuk nem 100 évvel ezelőtt, de hogy így elnézem magam a tükörben, majdnem, de hát a Lancretnek köszönhetően azért letagadhatok néhány évet. Én mindig is a sajátomnak éreztem ezt az illatot, még akkor is, hogyha hosszú éveken keresztül nem használtam. Aztán egyszer megismerkedtem egy nagyon kedves fiatal hölgyel, aki sokáig Franciaországban dolgozott, és kiderült, hogy az udvarlója egy olyan gyárban kapott munkát, ahol a Chanel parfümök üvegcséjének bizonyos elemeit gyártják. Ez a példány pedig egyenesen a gyárból van, úgyhogy mondhatjuk, hogy teljesen autentikus. Marilyn Monroe is, ha igaz a legenda, csak ebből viselt 1-2 cseppet még lefekvéshez is, illetve a másik legenda szerint a tervező Ernst Beau hónapokig dolgozott különböző illatokon, hogy eltalálja a kokó ízlését. A parfümöknek csak számozást adott, Coco pedig sorrendben az 5. illatba szeretett bele. Állítólag az illatszerész asszisztense véletlenül több aldehidet is adott ehhez a keverékhez, de teljesen mindegy, mert a végeredmény egy csodálatos, rózsás, szantálos, jázminos és vaníliás, gyönyörűséges illat lett. Én mindig szívesen használom, tulajdonképpen bármilyen alkalomra. A másik 2 titokzatos üvegcse az én drága férjem Richard orrának hatására került a birtokomba.
A Coco Noirral már nagyon régóta szemeztem, de amikor egyik este együtt sétáltunk be egy parfümériába, ahol nem titkolt szándékom volt, hogy beszerzek egy kisebb kiszerelést a Noirból, Richard a szokásos szaglászás után a kezemben nyomott egy papírcsíkot, hogy na ez fantasztikus, ez nagyon tetszik, ezt tagold meg. Az illat pedig nem más volt, mint a Coco de Parfum. Én már ismertem, bevallom, de én nem vágytam rá. Viszont ott az üzletben szerelem lett az első szippantásra. Ez egy telt, keleties fűszeres illat. 1984-ből származik, és a mai napig hordható. Szerintem nőiesen elegáns illat. Rózsával, pacsulival, jázminnal, tonka babbal és ilang-ilanggal megbolondítva. Édes, de nem folytogatóan. Telt, de nem nyomja el a viselője személyiségét, hanem inkább kiemeli azt. A harmadik letisztult elegáns üvegcsepp pedig a Coco Noir-t rejti, gondolom ezt már ti is kitaláltátok. Ez a háromból a legfiatalabb, hiszen 2012-ben adták ki. A tömjén és a pézsma mélyíti le tulajdonképpen, és teszi igazán noirrá, de érezhető benne az elődökre jellemző virágos játékosság is. Mély, nehézkes, de mégis gyöngyöző és szerintem üde is egyszerre. A háromból rajtam ez a legkevésbé tartós, sajnos, de Richard és Rézike is valamiért nagyon-nagyon kedvelik rajtam, úgyhogy szívesen viselem. Mindhárom illatról elmondható, hogy elegánsak, határozottságot és önbizalmat sugároznak, mindamellett nőiesek és nagyon-nagyon kifinomultak. Na jó, azt hiszem, hogy már lassan elég belőlem, bár kecsegtetésképpen elmondom, hogy a következő szösszenetemben valószínűleg egy valódi kicsomagolós rész is lesz, méghozzá ezzel a nagyon különleges illattal. Hopp. Richard nőve a dolog, meglepett vele a kis dög, ne vigyorogj ott, ne vigyorogj, imádja a letisztult és a maguk egyszerűségében különleges dolgokat, valószínűleg ezért is csapott le erre a francia-japán parfümház által kreált kuriózumra. Nagyon izgatottan várom én is, hogy végre kinyithassam, mert állítólag maga a doboz még külön meglepetéseket is tartalmaz, hát tényleg izgulok. Na jó, most, hogy ezt is megtudtuk, vagy éppen nem tudtuk meg, mindenki megnyugodhat, vagy tetszés szerint izgalomba jöhet, mert nincs még vége az illatparádénak, legközelebbre is tartogatok ezt-azt, nyilván már tűkön ültök, hát nyilván. Na jó, most, hogy már tényleg lukat beszéltem ismételten a hasatokba, nem maradhat más hátra, sajnos ugyebár csak az elköszönés legalábbis egy rövidke időre, mert természetesen nem úsztok meg, nem sokára jelentkezem. A következő találkozásokig is vigyázzatok magatokra és egymásra is. Nem úsztok meg. Jövök még. Fújkálok is, beszélek is. Addig is kövessetek be a különböző közösségi médiás felületeken, nézzétek meg itt a YouTube-on a korábbi kis videós szösszeneteimet, hallgassátok meg az eddig felkerült saját dalaimat, vagy akár a zenei kalandozásokat. Ha feliratkoztok a csatornámra és a kis harangocskát is bejelölitek, azonnal értesülhettek róla, hogyha új videó kerül ki. Persze ezen kívül is jól esik minden támogató visszajelzés, és tényleg mindig örömmel veszem. Legyetek jók, millió csók, ölelke és piszi-puszi. Most pedig egy csepp Chanel, a többit pedig a fantáziátokra bízom.